Sziasztok! Ma elhoztunk nektek egy ilyen vlogos, ilyen félig vlogos, félig ilyen benti videót. És mi lesz ma a témánk, Oli? Hát a kutyánk témájáról, mert ugyanis... Ja, igen, a kutyánkról lesz szó. Igen, és ugyanis az egy német juhász lesz, és hát az csajszika lesz, persze, és az lesz a neve, hogy Bonnie. Igen, az lesz a neve, hogy Bonnie. Holnap lehet menni érte, már nagyon vártuk. Fú, és srácok, még arra is nagyon kíváncsi vagyunk, hogy az első napunkban miket fog itt csinálni, meg ja, azt majd le fogjuk nektek itt vlogolni ebben a videóban. És meg hát úgy értve, hogy amikor holnap megyünk érte, ugye hát nyilván autóval fogunk érte menni, és akkor Tomi így a kocsiba így levitózza a kis kutyóz, hogy utazik vele, ilyenek. Ja, és amúgy most jut eszembe, hogy szóri srácok, hogyha hallatszik ez a ventilátor, mert valami kurva meleg van. Itt is olyan meleg van, 34 fok, és itt is kb. Olyan 30 fok lehet, mert hogy itt a gépecském fűt, meg itt lámpó, ilyen szarságok fűtenek, meg... Ja, és akkor ugye már voltunk bevásárolni, vettünk egy ekkora kutyakaját, ilyen 12 kilósat, azt hiszem, vagy nem tudom, ilyen nagy, és ugye vettünk ilyen nyakörvet, pórászt, ilyen frisbee, meg ilyesmi, amire így tudunk játszani, és ez nem is tud semmiről. Nem figyelt oda a kis babuci. Na, úgy csókort. Szaik szóból. Nem mutattuk videóba, nem. Nem szponzor. Ezért nem mutatjuk videóba, mert nem szponzor. Ugye, nemrég költöztünk ide. Hát majdnem egy éve. Hát tavaly szeptemberben költöztünk ide, srácok. Igen, és az udvart is elő kellett készíteni a kutyustak, hogy ne legyen olyan veszélyes, olyan dangerous. Szóval, hogy srácok, azt akartam mondani, hogy ugye még kiskutya egyértelműen, hogy egyelőre még a teraszon fog kint aludni, mert ugye bevásároltunk az Oceanbe egy kis ilyen fekhelyet neki, nyújjó korst. És na mindegy, egy ilyen fekhelyet vettünk neki, és akkor ott fog aludni, még nem a kutyaházba, mert az ugye akkor nem halljuk, hogy mi a baja, meg hogy mit akar azt ott, úgy nem tudjuk úgy kitakarítani, hogyha így össze-vissza fossa, meg ilyenek. Aztán ja, ezt meg így nem tudom, így le tudjuk törölni, vagy kimosni, vagy nem tudom. Kutyaszar kimosni. Na, és srácok, még annyi fontos dolog, hogy mindkettőnkre iratkozzatok fel a YouTube csatornára. És rám Twitch-on! És ugye a kerítést is meg kellett itt nálunk csinálni, legalábbis csak egy darabon, mert ott ilyen nagyon nem jó volt, aztán ott ki tud menni, és ilyenek. Szóval azt meg kellett csinálni, és nagyon kíváncsi leszek, mert amint mondtam, hogy még nem volt kutyánk, sosem, eddig lakásban laktunk, Pestön. És aztán ide költöztünk Kocsmamátra. Szóval azt de maradj, nem tudnak! Na, hogy ugye most lesz először kutyánk, és igen, egy németül ezt választottunk, mert mindenkinek más ötlete volt. Volt szóba a Golden Retriever. Hát az nem ilyen házvédős, de inkább egy ilyen játszós. Igen, az ilyen, nagyon ilyen játszós, ilyen. De ugye elsőnek egy Golden Retrievert gondoltunk, mert nem tudom, az olyan aranyos, meg mindenki azt mondja, hogy nagyon okos, meg minden, meg ja, de hát nagyon nagy a szőre, de mondjuk ennek a német juhásznak is nagy a szőre, na mindegy, az most már mindegy. És igen, csak hát találkoztunk múltkor egy ilyen Goldival az utcán, aztán így megsimiztuk. De még meg se ugatott meg semmi, jött oda a Simine.
Szóval nagyon nem házőrzős. Meg néztük ugye a vizslát, csak azt annyira nem akartuk, mert nem tudom. Mert így annyira nem jó, nem tetszik. Az annyira nem tetszett nekünk, csak Maximusnak. És még észünk ilyen labradort, bár mondjuk azt úgy nagyon nem, de ez a Goldie meg a labrador, ez kb. Ugyanaz tettük, mert egyik se nagyon ilyen házőrző típus. De, és ugye még a német juhász az volt. Na, erre a 4-re gondoltunk. Igen, ebből a német juhász lett, mert az ilyen házőrző. Szóval nem kell fosni, mert érted, ott van melletted a német juhász, aztán azt mondod, hogy csibészt kapd el. Aztán egy ráugrik az ide, és ilyesmi. Aztán, igen, ezt választottuk. Holnap találkozunk a kocsiból. Na, puszi! Sziasztok! The next day. A folyam az ilyen, nem tudom, egész jó bírja az utat, és az elején nagyon nyűszített, de most megnyugodott. Adtunk neki jutikát, adtunk neki, Meg aztán... Micsoda? Az micsoda? Azt mondja, hogy szoncipát. Na mindegy. Még 26 perc múlva érünk haza. De végül is a dobozba pisilhetnek a vízat, hogyha Hát ide tettünk neki egy dobozt, aztán tettünk bele ilyen kis, nem tudom, valamilyen szars, ilyen fóliát. Aztán oda kell pisilni, oda kell kopni, ja. nem az ölelünk. Szóval nagyon izgatottak leszünk, hogy milyen lesz az első napok vele. Ja, majd még otthonról lesz felvétel. Na, addig is pusz. Na, sziasztok! Hazaértünk. Hát az van, hogy a kocsiba behányt, de csak az volt, hogy jöttünk haza, kb. 35 perc az út, onnan ide, és hát az utolsó 3 percben odahányt az ülésre. Így Hát látom, hogy így erőlködik, vagy nem tudom. Nem az ülésre, hanem a doboz. Ja, dobozon kívülre hányt. A kis Bonika. Már megnyugodott. Bonifác. Az magyarul úgy van, gyerekek. Adtunk neki ilyen kis vizet, itt most gyorsan. Hát Most itt árnyékba csillel. hát az a új rohadt nagy kérdés, azért... Most még egy kicsit meg van lepődve, vagy nem tudom. Jó. De várj, konkrétan. Én itt ültem, és oda elém, ott olyan pultos, oda hányt. Na, szerintem leállítom, majd még később jövök újra. Aztán, ja, most még megpróbáljuk bevinni a teraszra, mert ott fog feküdni. Ott van a fekhelye, aztán, ja, Ott na. fog csücsükálni. Csumika! Na csuma! Na, sziasztok! Itt vagyunk a második napon. A feledik, jó? Mert tegnap olyan 12 körül hoztuk el, szóval... Ja. Úgy látszódik, hogy reggel van, mert így nem tudok így gondolkodni kb. Mert nem tudom, én nem szoktam ilyen korán fölkelni. De amúgy vicces volt, hogy amikor kellett ilyen gagi, meg ilyesmi, azt így kiment az udvar szélébe, aztán azóta egyet lefürdettük. Na szóval még mindig látom rajta, hogy le kéne egyet fürdetni. Aztán, ja, először kimentünk vele, az éjszaka, és igazából jót aludt, jaja, jó nagyot. Még délután is aludt egy nagyon nagyot, tegnap, és képzeljétek el, hogy itt van egy pokor, ami alatt szeretném, de most amúgy pont kijött, így elveszem, hogy lássátok. Itt van
Nézd ide. Nézd. Ja, ennyit erről a reggelről. Na, szóval ennyit erről a reggelről. Majd ha lesz valami, akkor majd szólok, meg nyílik, vagy érted így. Na, jövök, ha majd lesz valami. Vagy ha nem lesz semmi, akkor majd vagyunk a második nap estéjén. És ja, azóta megpróbáltuk megfürdetni még egyszer, de valamiért nem tetszik neki a fürdőkád. Meg hogy ott lezuhanyoztatjuk, pedig annyira szeret belemenni a vizébe, így a lábát így beleteszi. Nézd meg, az olaj, papucsát eszi. Hé, Bonnie! Az az enyém. Az ami... Nem. Nem. Bonnie, hé! Megszereztem. Loot. Na, bedobtuk gyorsan. És becsillel. Amúgy szól is rácok, hogy nem olyan jó a kép, csak már kicsit kell sötétedni. 8:30 van. Szóval, ja. De jó kis tereprendező. Amúgy tök jó, hogy amerre megyünk, oda jön velünk. Most már a lépcsőn is fel tud jönni. Szóval itt a lépcső, szóval ott le tud menni, mert egyszer fölcsalogattuk ilyen kis jutival, aztán azóta tudja. Szeret itt kint lenni velünk, meg várj, megmutatom a játékait. Na, először vannak ilyen teniszlabda, ilyen karika. Ebből a teniszlabdából van 3, meg ide a kert végébe elhozott egyet. Itt is van, ez a kis játék. Itt a kötélen itt van a labda, be is fókuszálta. Ja, ezzel szeret, hogy így húzom. Ja, szerintem csá holnap, de még lehet, hogy jelentkezek. Na, hello! Na, ezt nézzétek már, milyen jól sétál. Most ez az első sétánk együtt. És nagyon élvezi, látom. Alig akar kijönni, de most nagyon élvezi. Rájött, hogy milyen jó dolog ez. Úgy látszik, hogy nem volt semmi. Szóval tovább. Na, itt vagyok, a szellem üzemmódba, és ja, itt a utcánkba sétálunk. És ja, most mindenki nagyon élvezi ezt a sétát. Bonnie is, meg mi is. Sétáltunk egy nagyot. Jó, várj, erre is kéne világítsak. Na. Ahogy elsétáltunk még itt előre is. Jössz, Bonnie? Gyere! Igen, itt van haza, de menjünk még tovább. Látom, hogy élvezed. Szólsz. Mit szólsz? Itt Oli Follow the Flow koncertet ad. Oli, ez milyen előadótól énekelsz? Ja, akkor jól mondtam. Na, egyelőre ennyi. Mára, aztán ha még van valami, akkor még jövünk. Ugatnak a kutyák. Kutyák. Itt jön a Bonika is. Nem tudom, hogy látszik-e. Megőrültem basszus. Megyünk még? Megyünk még, Boni? Ja, én úgy meg vagyok őrülve. Tesókáim, hogy sűs. Így jó, figyelj.
Azt figyeld. Megőrültem. Na, jön a puc is. Az, én para vagyok. Bebújjak az ágyad alá. És megvacsorálok. Megőrültem. Más is itt megőrült. Mert hallom, hogy mozog. Figyelj. Ott van a kis Bonika a zöldbe. Meg random memberök. Az őrültködés az kell a nézőknek. Na, aztán hónap vár rá egy nagy út. Mi a? Ó. Ez nem csiga. Ez valami más. Ez csiga. Nem csiga, ez ilyen... Rájöttem, ez ilyen virághagyma, vagy mi a... Hát én beszarok itt, milyen témákról kezdtünk el itt Olival beszélgetni, vagy egy kutyás videó közben, na mindegy. És durrantsátok a sztrájkot is, így fejed meg a feliratkozást. Így kell. És iratkozzatok fel rám is, meg Tomira is. És akkor holnap, amikor megyünk ezért hatalmas nagy útra, akkor videózni fogsz a kocsiba. És srácok, kérdeznétek, nem. Véletlenül sem országba megyünk, hanem városba. Te miről beszélsz? Hogy nem, hogy azt hiszik, hogy ebben a hosszú út beszédből, hogy mit tudom én, hogy megyünk Horvátországba. Hát Ja, hogy igen, Magyarországon maradunk. Hát igen, egyértelműen, hát megyünk a Grand Muderhez. Megőrültem. És megyünk egy szülinapra. Happy birthday to De neked is mindjárt lesz a szülinapod, te? Nagyon elmondtam. Na? Jön. Hát srácok, olyan okos volt majd, hogy még ott... Mehetettél oda a kaput? Gyere. Ott van a másik lép. És ma... Amúgy 15 perc múlva kb. Holnap lesz. Jaja. Várjál, hány óra van? 48. 23-48. De igazából 6-kor fel kell kelljek, hogy adjak enni a kutyának. De... Akkor engem... Gyere, Boni! Na, menjünk még egy sétára. Na, az fasza. Azaz! Úgy, hogyha van kutyátok, akkor írhattok ilyen kutyás tippeket. Mi az, hogy kutyás tippeket? Hát, kutyás tippeket, hogy érted, hogy mit tudom én, hogyha ezt meg azt meg akarod neki tanítani, akkor így meg úgy csinálod. És srácok, ma olyan kurva okos volt Boni, hogy megtanítasz. Innentől már nem mutatom tovább, mert az egy másik videó témája lesz, szóval kövi felvétel. Ha még lesz valami, és vagy őhültködni van kedvem, akkor még jövök. Jó? Na, pusz! Csuma! Csuma! Hát szép jó estét mindenkinek! Itt vagyunk a 4. nap végén. Tegnap nem videóztam. És igen, tegnap elmentünk autóval a nagyszülőkhöz. Kb. 70 perces autóút, és egész jól bírta a kis Bonika. Szóval, ja, ott nagyon élvezte. Érdekes, hogy milyen hamar megszokta az új embereket, mert ott még voltak mások is, nem csak mi. Éppen itt fekszik a kis Boni. Most nézzetek, ilyen kefe van neki. Aztán, ja, ezzel kikeféltük, mert annyian bogáncs, hogy nem tudom mi a rákom. Egy királydínnyeszerű cucc volt benne. És ja, már nagyon ilyen felszabadult, már meg ugye az egyik füle, még ki a kajla volt, de úgy fölálltak a fülei, már így fölállnak. Aztán, meg amit nem tudom, hogy mondtam-e, hogy érdekes, hogy elmegy a kert szélébe kakíni, nem az udvar közepére. Meg hoztunk neki ilyen kis pancsolót, amiben kicsit bele tud menni, aztán lehűti magát,
mint én, most jöttem ki én is, meg nagy tereprendező a kis punika, de szerintem holnap találkozunk, ha nem, akkor elköszönök. Na, hellóztok! Sziasztok! Itt vagyunk a 5. napon, azt hiszem, igen. És szóval most voltunk állatorvosnál, és ja, itt a csipjét így meg, ugye van a szaros hangya, Istenem. Na, hogy ugye van a kutyákban ilyen chip, be a gazdi adatait, hogyha elveszik, akkor meg tudják így találni, hogy de kurva, hagyják már, előrébb megyek. És ja, meg mi beszéltünk egy kicsit a állatorvossal, hogy miket kéne még csinálni, hogy így milyen gyógyszereket kéne neki, vagy hogy ilyen, ne legyen ilyen férges, meg ilyen szarság. És ja, azt, ahogy elkezdett esni az eső, mi a szar? De most nagyon becsillel. Jaja. Amúgy kb. Ő volt a legnyugisabb az egész állatorvosnál. Sűs! Nagyon esik az eső. Bemegyek ide a nagy fenyőfa alá, ott nem esik. És itt van amúgy... Hát hello! Bemegyek a teraszra, mert jól elkezdett esni. Na, szóval, köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, dobjatok a lájkot, és iratkozzatok fel. Mindkettőnkre, meg rám Twitchen, és... Majd jönnek még a bonus tartalmak. Majd. Ja, meg mindenféle. Köszönjük szépen, megnéztétek. Sziasztok! Hello!